A készülődés az esti programra már délelőtt elkezdődött valamennyi intézményben. Kézműves foglalkozásokon és népi játékok segítségével ismerkedtek a mártonnapi hagyományokkal a gyerekek. A lampionos felvonulást másodszor szervezték meg Pakson, a Szentháromság téri intézmény kezdeményezésére. Azért gyűjtünk ma itt össze, hogy ünnepeljünk. Szent Márton ünnepeljünk. Dalokat és táncokat gyakoroltunk, szép lámpásokat készítettünk és hoztunk magunkat. A célunk elsősorban az elsősöknek, a leendő elsőseinknek való bemutatkozás, illetve a nemzetiségi német nyelv oktatás és néptáncnak a bemutatása, azon túl, hogy jól érezzék magukat a szülők, a gyerekek és a családok is. A polgármesteri hivatal előtti téren több százan gyűltek össze, hogy megnézzék az óvodák és az általános iskola német nemzetiségi tagozatosainak műsorait, a német körjátékokat és táncokat. A program végén a Roger Schilling műsorát láthatta a közönség. A mártonnapozókat a támogatóknak köszönhetően teával, zsíros kenyérrel és a Bezeréd is 8. osztályosok által készített pereccel vendégelték meg a szervezők.